Kellemes szép délutánt kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Live szokásos pénteki tartalma, a pénteki stratégiák, ahol most a Civilization és a Crusader Kings, valamint egy kicsit a Paradox Imperátorának szerelem gyerekével, az Old World-el fogunk játszani. Természetesen mindezektől teljesen független játékkészítők alkották az Old World-öt, de nagyjából ennek a három játéknak az egyvelegével lehet leírni, hogy miről szól ez az ókori, körökre osztott stratégia. Az eddigiekben már 2 részt láthattatok az Old World-ből, 2x4 század történetét kísérhettétek végig Róma alapításától egészen odáig, hogy a görögök hadat üzentek nekünk, így most ez egy érdekes kihívás lesz, hogy hogyan fogjuk tudni állni a sarat a görög flotta, illetve a szárazföldi erőkkel szemben. Tartsatok velem! Tartsatok velem, ez a pénteki stratégiák, a főcím után kezdünk! Eddig tehát 50 kört, vagyis 50 évet sikerült lejátszani ebből a játékból. Ez idő alatt indultunk Romulusszal, aztán Remus megölte Romulust, ez még az első részben történt, és Remust most nemrégiben lánya Scribonia váltotta föl, aki immáron nem számít szerencsétlennek, és egy karizmatikusabb, bár talán kevésbé bátor, óvatosabb vezető, mint az apja volt. Hogyha gyorsan ránézünk a családfára, akkor azt fogjuk találni, hogy 2 darab gyermeke van Scriboniának, ugyan mind a 2 lány, de a primogenitúra jelenléte miatt, ami azt jelenti, hogy a legidősebb gyermek örökli a trónt, Porciának van erre a legnagyobb esélye, aki egyébként a Valeriusok családjából származik. Most azonban sokkal nagyobb feladatot kell megoldanunk, a sokkal nagyobb feladat pedig azt fogja jelenteni, hogy mivel egy félreértés, vagy inkább hiba miatt a görögök megtámadtak, ezért ezt kell nekünk valahogyan elhárítani. Ami nem lesz könnyű feladat, mert hogy eléggé erős népcsoportról van szó. Nézzük az eseményeket, nézzük a történéseket. Babilónia háborúba került a trákokkal, a babilonok nagy népnek, nemzetnek számítnak, míg a trákok törzsnek. Plaucia Remusnak az anyja meghalt, és Brundisiumi Faustus oligarcha, aki elég sok borsot tört az orra alá, mind a Valeriusoknak, mind pedig Remusnak, most megbetegedett, bár nem komolyan, úgyhogy valószínűleg ebből föl fog gyógyulni. Mivel Plaucia meghalt, ezért a Fabius családnak a feje immáron fiatalabb Cornélia oligarcha. Gaius úgy tűnik, hogy nem vesztegette az idejét, és így most egy új ambíció tudunk magunkévá tenni. Igazából teljesen mindegy, hogy melyik, mert hogy egyikből sem valósult meg még semmi sem. Nincsen egyáltalán képzettebb specialistánk, vagy vén specialistánk, ugye az Elder ez a vénebbet fogja jelenteni, illetve nincsen egyelőre tanácsosunk sem, legalábbis ugye azt mondja a feladat, hogy 4 további tanácsost kellene behoznunk a királyságba, úgyhogy szerintem maradjunk ennél a vénebb specialistáknál, mert hogy az egyszerűbb lesz. Ugye azt itt a városoknál is meg lehet valósítani, és akkor nézzük, hogy miből van hiányunk, illetve miből van esetlegesen többletünk, de alapvetően egyébként mindenből többletünk van, ami inkább azt mondanám, hogy hiányzik az a fa, illetve a vas. Úgyhogy akkor ez azt fogja jelenteni, hogy ide mindenképpen föl lehet húzni egy vasbányát. Nekünk
vagy egy parittyás, vagy egy íjász kell, aki majd le tudja ezeket puffantani. Ezt a hajót itt nekünk meg kéne nyesni valahogy, illetve mivel úgy látom, hogy hajóval jönnek, akkor jöhet egy kétsorevezős hajó is, majd miután a specialistát kifejlesztették. Itt még egy év, mire elkészül a fejszésember, illetve azt látom, hogy itt is elkezdtek jönni, ami azt fogja jelenteni, hogy nekünk mindenképpen védeni kell magunkat, és föl kell fejleszteni minél jobbra a hadsereget, hogy ebből probléma ne legyen. Te is ide jöhetsz közben, és elő is tudjuk léptetni Lucillát, a hőst, mi legyen belőle. Vagy bátor lesz, vagy a lovakkal szemben lesz hatékonyabb, vagy mint hadvezér fog tudni jobb teljesítményt elérni. Én ezt az elsőt fogom választani, és akkor szerintem belátható időn belül ezt itt le is tudjuk gyakni. Kezdjük el egyesíteni a birodalmat, ha már a kolonizáció következtében tudunk területeket venni. Itt úgy tűnik, hogy már elértünk a térkép széléig. És nem kéne nekünk most az, hogy a perzsák hadat üzenjenek, annak ellenére, hogy messze vannak. Szerintem inkább be fogom vállalni azt, hogy 2 darab legitimációval kevesebb legyen. Ugye itt arról van szó, hogy találkoztunk velük, és hogy megbízunk-e bennük. Ha meg viszont nem bízunk meg bennük, akkor 20-szal kevesebb lesz a véleményük, viszont 2 legitimációval többet fogunk kapni. Viszont ez nem fog jövőbeni eseményekhez vezetni. Az az érzésem, ezt az arcot nézve, hogy inkább nem bízok meg bennük. Úgyhogy menjünk inkább tovább. És akkor az az egyszerűbb történet. A gallokkal jóban vagyunk, a vandálokkal és a trákokkal nem annyira, a szkítákkal, dánokkal pedig semleges a viszonyunk. Itt a görögök a probléma, a hattik pedig, akik nagyon-nagyon messze vannak, egyenesen imádnak bennünket, ez jó, a többiekkel mondjuk nem nagyon utáljuk egymást, maradjunk annyiban, de például a perzsák elég sok mindenkivel rosszban vannak, illetve Babilonnal még háborúban is. Az egy érdekes összecsapás lehet. Itt pedig Gorgóval szerintem egyelőre nem fogunk tudni békét kötni. Valószínűleg el kell, hogy teljen egy bizonyos idő, hogy egyáltalán a békefeltételekről tárgyalni tudjunk. Mehetünk tovább. És úgy tűnik, hogy már jönnek is a további hajók. Felfedeztük a retorikát. Scribonia királynővel kapcsolatosan további történésekre számíthatunk. A fiatalabb Cornélia oligarcha áttért a római paganizmusra, és Brundisiumi Faustus meggyógyult. Hát, ahogyan mondani szokták, csalánba tényleg nem üt a menykő. Habár elkezdtünk diplomáciai szempontból közeledni a vandálokhoz, azonban fél úton megzavart minket egy váratlan esemény. Úgy tűnik, hogy a vandálok maguk is támadásra számítanak a közeljövőben egy másik törstől, illetve egy belső ellenállást kell letörniük, így nem biztos, hogy lesz nekik elegendő idejük arra, hogy foglalkozzanak velünk. A kérdés az, hogy mit teszünk, vagy tovább folytatjuk az utunkat, és megpróbálunk beszélni velük, vagy visszamegyünk Rómába, és felkészülünk arra, hogy esetleg majd mások megtámadnak minket, ebben az esetben egy fejszés embert fogunk nyerni. Én szerintem folytassuk ezt a közeledést, talán így is sikerülni fog. A
következő pedig a gallok ajánlanak nekünk egy elit Geistát. Az a szerencsé, hogy van elég aranyunk, ezt ki tudjuk fizetni, és így akkor már ez mindjárt egyszerűbb lesz ez a történet. Itt tudunk Feróniának építeni egy szentélyt. Menjünk lejjebb erre a szkíták felé. Hát ha találunk itt még valami olyat, ami esetleg segíthet. Genoában, mivel azt mondtuk, hogy egyik ambíciónk az, hogy tapasztaltabb specialistákat vegyünk föl, ezért akkor nyomassuk egyelőre a specialistát. Ha ezt a 3 fokozatot kifejlesztjük, akkor lesz egy specialistánk. Ti jöhettek tovább. Egyesítettük az országot. Ott van egy fejszés, ezt még elrendezem. Hűha. Azért itt vannak szépségek, de egyelőre szerintem maradhattok a kicsi feneketeken. Válasszunk egy technológiát, mindegyik jó lenne igazából, de azt mondtam, hogy ahhoz, hogy ezeket a volunteerseket, az önkénteseket be tudjuk iktatni, ahhoz bizony ez a Composite Bowman kell, úgyhogy akkor most 11 évig ezt fogjuk fejleszteni, utána pedig jöhet majd a Menor technológia. Kíváncsi vagyok, hogy a görögök mennyire tervezik magukat kivéreztetni. Közben Róma környékén is kaptunk egy kevéssé barátságos alakulatot, de ezt le fogjuk verni. Meg itt ezt is. Nehogy az legyen már, hogy a befőt rakja el a nagymamát. És ahol tudom, ott ütöm a görögöket. Lehetőleg ne adjunk nekik esélyt. A babilóniai királycsalád ifjabb sarja úgy mutatta be magát, mint disszidens, tehát elmenekült Babilonból, és mint a római kultúra nagy rajongóját. Mit teszünk ebben a helyzetben? Babilonnal nem túlságosan jó a viszonyunk, tehát nem biztos, hogy jó lenne őrizetbe venni ezt az illetőt. Használjuk föl szerintem arra ezt a Róma rajongót, hogy akkor támogassuk a genovai kultúrát, és vezesse ő itt a művészeket. Támogatjuk a genovai kultúrát, itt pedig Porciának sajnos egyre kevesebb lesz a diszciplínája. Viszont akkor most már eljött az idő, hogy a fiatalabb lánygyermeket, Szempróniát is kiképezzük. Felfedező biztos nem lesz, kereskedő az lehetne, akár taktikát is tanulhatna, illetve filozófiát is tanulhatna. Szerintem az úgy is ránk fér, hogy gyorsabban hozzuk elő ezeket a fejlesztéseket, úgyhogy akkor úgyis ez a kis szelíd arc, ez ilyen filozófus kategória. Lex Oppia, az oppiai törvény, és úgy tűnik, hogy ezt a Katót ezt nem is igazán kedvelik, tehát egészen biztos, hogy őt nem kéne miniszterré tenni, mert az minden városban csak elégedetlenséget szülne. Úgyhogy maradjunk annyiban, hogy bár ezáltal vesztünk némi civic pontot, de
így elkerülhetőek a további kellemetlenségek, illetve az, hogy a lakosság elégedetlen legyen. És közben úgy tűnik, hogy nem tudtunk békét kötni a perzsákkal, mert 890 arany kellett volna ehhez. Igazából valószínűleg nem vagyunk mi háborúban, de nincs is meg nem támadási szerződésünk, tehát okozhatnak némi kellemetlenséget, azonban mivel messzebb vannak, ezért most a görögök az, ami a legfontosabb nekünk, tehát őrájuk kell koncentrálni, hogy ők ne okozzanak galibát. Ó, fenedje, meg elmenekült. Viszont a többi meg visszajött. Ez nem feltétlenül jó. A férjem áttért a római paganizmusra. Te gyere vissza ide, és azonnal gyógyuljál meg. Próbáljunk meg Gorgóra hatással lenni, hát ha előbb-utóbb békét tudunk kötni, ez egyáltalán nem lenne baj nekünk. Te most még maradhatsz itt, ez össze van kötve, úgyhogy akkor már csak itt kell majd összekötni a dolgokat. Sajnos meglehetősen jó erőben vannak a görögök, és ráadásul nekünk ugye nehezíti a helyzetünket, hogy még egy ilyen lázadást is le kell verni. De azért megoldjuk. Ezt akkor lecsapdossuk. Sajnos közben itt ezzel a hajóval azért nem tudok elmenekülni, hogy meggyógyulhassak, illetve azért nem tudok tovább lépni, mert az ellenséges görög hajó megcsákjázta az én hajómat, úgyhogy csak az lesz a megoldás, hogy majd készítek egy másik, ilyen kétsorevezős hadihajót, és akkor azzal próbálom majd ezt a görög hajót elsüllyeszteni. Még bányát azt lehet építeni, ez egészen biztos. Gyere vissza a saját területedre, kéne gyógyulni, de ennek a Spearmannek úgy tűnik, hogy nincsen hadvezére, Fulviát hozzáadjuk, és akkor te meg tudsz így gyógyulni, és ez az Elite Gal egység, akivel most ezt elintézzük szépen. Itt mindjárt kész a hajó, hát mindjárt az 3 év, de azért haladunk vele. És szerintem igazából még azt kéne megnézni, hogy ide egy ilyen groove-ot föl lehet húzni. Helyesen kiejtve grove, és jelentése pedig az, hogy liget. Ez szerintem Remusnak a mostoha anyja volt, aki meghalt a harcmezőn, és úgy tűnik, hogy az asszírok azok felmorzsolódtak. Szempróniát inspirálta a természet, mit teszünk? Legyen bátor, mint a medve. Azt nem tudom, a medve mennyire bátor, de minden esetre nem jó vele. Ki kezdeni? Ahogyan szokták mondani, meddig lehet a medvével beszélgetni, addig, ameddig félbe nem szakít. Napi boomer vicc sok szeretettel mindenkinek. Ezek után lássuk a Nem törődöm névre hallgató döntést. Úgy tűnik, hogy ez az Orphan Eater, vagyis az árva, evő, kiemelkedett a többiek közül, és most el kell dönteni, hogy vagy fölemeljük, vagy nem támogatjuk őt, emeljük föl. Mindenkire szükség van, aki a görögök ellen van. Viszont itt
Adtunk neki egyet. A dolognak a szépség hibája, hogy ő is fog kapni, méghozzá nem keveset. A következő körben. Így ezzel egyesítettük a csizmát. Elkészült a Slinger. Szerintem akkor mindenképpen munkás jöhet. És a Róma is tud választani. Jöhet ide is egy parittyás, erősítsük a távolsági egységeket, majd ennek a fejlettebb változata lesz a későbbiekben az íjász. Jöjjön a következő kör. Csak aljas módon hátulról próbálják. A következő egy nagyon érdekes döntés. A perzsáknál uralkodó csere történt, és Sapur az új uralkodó, aki, mivel most kezdte regnálását, a tradícióknak megfelelően mindenki számára ajándékot küldött, kivéve nekem. A hagyományok ilyenkor azt diktálják, hogy mindenkinek kell küldeni ajándékot, tehát egymásnak kölcsönösen küldenek ajándékot. A kérdés az, hogy mit teszek ebben a helyzetben, vagy azt mondom, hogy akkor én se küldök neked semmit, vagy túlnézek ezen, és küldök valamit. Én most úgy döntöttem, hogy inkább békében legyünk a perzsákkal, és küldök valamit, bár ez a fajta becsicskulás, mondjuk, így személy szerint nekem nem tetszik. Porcia pedig legyen diplomata. És akkor egy elbeszélgetés pedig meg fogja őt győzni arról, hogy mit nem szabad csinálni. Ennye-bénye. Mi a helyzet a rendeletekkel? Egyelőre még semmit nem tudunk beiktatni, illetve de majd ezt az epikát itt be tudjuk iktatni. Mire lehet fölfejleszteni? Vagy munkásra, vagy milíciára. Szerintem föl fogom fejleszteni munkásra, mert most így jelen pillanatban, ahol még várost lehetne alapítani, az elég messze van. Itt befoglaltunk egyet, az igaz, és a görögök valami miatt nem is jöttek ide, de ettől függetlenül ez eléggé messze van. Mondjuk esetleg meg lehetne itt őket támadni, az nem biztos, hogy egy rossz dolog lenne, egy ilyen csúnyább hátba támadás, de megvárom, hogy mit lépnek még. És akkor lehet, hogy ehelyett a Settlers helyett viszont jobban járunk, hogyha ezt fölfejlesztjük munkássá. És jöhet a következő kör. Galloknál uralkodó csere történt, egy másodszintű technológiát fejlesztettek ki Perzsiában, immáron a Valerius család is áttért a római paganizmusra, illetve Romulus követ nagyon megbetegedett, magas láza van, és alig tud menni. Elő lehet léptetni Scriboniát. Szerintem készüljünk arra, hogy lesz nekünk életünk utána is, miután a görögökkel majd békét kötöttünk, úgyhogy legyen inkább inspiratív ez a hölgyemény. Itt pedig úgy nézem, hogy mintha lehetne támadni, most itt mi a helyzet? Még semmi, viszont most ezt itt már meg lehet nyesni. Rómának választunk akkor egy produktumot, az akolitust, először a mestert, utána pedig a vén akolitust, amit nekünk ki kell fejleszteni, mert hogy azt célként határoztuk meg, mivel még mindig nincsen elég fánk, ezért akkor maradunk ezeknél egyelőre. Csak aztán ki ne fussunk a katonából. Itt lehet, hogy ezek erre felett törekszenek. Azt nézem, hogy meg tudom-e őket esetleg nyesni. Ha persze, hogy nem.
testúdó formáció 20%-a jobban védekeznek a távolsági egységek ellen, és ez 60%-ig mehet fel. Max fokozaton pedig ellentámadásba is átmehet a dolog. Lehet gyógyulni. Itt mit nem fedeztünk még föl? Igazából errefele, de akkor lehet, hogy jobb, hogyha megkerüljük. Hát sajnos annak az egy hajónak búcsút mondhatunk, akárhogyan is nézzük. Viszont az a szerencsénk, hogy úgy tűnik, hogy a görögök most a barbárokkal is hadban vannak, illetve őket is kóstolgatják. Ez egyáltalán nem baj nekünk, mert ezzel gyengítik saját magukat. Romulus követ pedig meghalt az irodájában, és Attia, az írnok is komolyan megbetegedett. Mi van itt? Két rivális találkozott egy vacsorán, a Hattik és a babilonok. Valaki mellett döntenünk kell. Megint nem egy egyszerű történet. A babilonoknál állunk rosszabbul, a Hattiknál jobban. Bevállaljuk, hogy a babilóniaiak mellett döntünk. Adjunk pénzt Szempróniának a tanítására. Biztos, hogy nem lesz a perzsa vallás, államvallás, és Lucia helyett, aki most visszavonul, kell választanunk valakit, aki hadvezér tud lenni. Szerintem ez a feltörekvő sztár, ez az árvervő jó választás lesz, mert nagyon sok bónuszt fog jelenteni a seregnek. Kérdés az az, hogy mennyire tudjuk megnyesni, de szerintem egészen jól. És akkor ezért is bosszút állok itt, természetesen, mert ez egy nagyon aljas dolog volt, hogy megcsákjázta a hajómat. Új követet kell választanunk. Kevés jó választás van. A külföldi kapcsolatokat leginkább akkor lehetne javítani, hogyha Gaiuszt választanám, viszont ott meg a vallással lenne nagyobb mértékű összeütközés, úgyhogy maradjunk Porciánál. Kevésbé tudja ugyan javítani a külföldi kapcsolatokat, viszont az egyházzal sem lesz akkora konfliktusunk. Mehet még egy Lumbermill, az mindenképpen. Területet már nem kell vennünk, ide esetleg majd még előbbre mehet. Jöhet a következő kör. Gorgónak a véleménye megint csúnyán rossz rólunk, de hát hadban állunk. Na ez az. Barbárok, írtsátok csak a görögöket. A görögök viszont békét kötöttek Babilonnal, Hattiknál uralkodó csere történt, és a görögöknél is uralkodó csere történt, mert hogy Gorgó meghalt, és Antipáter még rosszabbat gondol rólam, mint amit Gorgó gondolt rólam, ami nem jó. Az első kapcsolatfelvétel az egyiptomiakkal, hogyan közeledünk hozzájuk, mit teszünk. Azt választottam, hogy nem csak, hogy fenntartjuk a meg nem támadási szerződést, hanem még adok nekik némi pénzt is, így javítjuk a véleményüket. Viszont van egy olyan lehetőség, hogy békét kössünk a görögökkel. Én szerintem ezzel most élni fogok mindenképpen. Mert hogy Porcia diplomata. És akkor így el tudunk indítani egy olyan folyamatot, amelynek a vége egy meg nem támadási szerződés lehet. Viszont amíg ez a diplomáciai művelet végbe megy, még megkérdez, hogy vajon vannak-e olyan ambícióim, hogy elfoglaljak pár görög város. Sajnos azt gondolom, hogy ezt a haderő szempontjából nem fogom tudni megtenni, úgyhogy nem választom ezt a lehetőséget. És akkor úgy fog ez kinézni, hogy Porcia elindítja a béke folyamatot, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Igazából senkinek nem lenne érdeke most háborúskodni, szerintem. Egyiptom békét kötött Perzsiával. Fiatalabb Kornélia oligarcha beteg.
A férjem beteg, Porciát pedig innentől kezdve úgy ismerik, mint extravagáns. Szempróniának új tisztséget tudunk adni, legyen szerintem akkor bíró. Ez egy sokoldalúbb képességet fog neki majd biztosítani. Itt mi a helyzet? Hát nem túl jó. Nem azt mondom, most vagy ki tudsz innét menni, de szerintem nem fogsz tudni ebből már itt kikerülni. Csak nem én itt ide megyek, de persze pont most nem tudok. Akkor azt lehet, hogy annak kasza, annak az egységnek. Na nem baj, viszont én is tudlak támadni. Váratlanul és aljasan. És Szirakúzában most meg azért nem tudunk építeni hajót, mert most meg vas nincsen elég. Akkor maradunk a falnál. Azt nem gondoltam, hogy ennyire meg fogják támadni ezt a hajót. Ez elég durva. Felfedeztük a számszeríjat. Perzsia elkezdte az Akropoliszt megépíteni. A tudósunk komolyan megbetegedett. Kornélia felgyógyult a betegségből, és a férjem is felgyógyult a betegségből, és akkor most azt jelenti, hogy békét tudunk kötni. Igaz, hogy 27 pajzsot kell nekik adni minden évben, de ez azt jelenti, hogy akkor nyugodtan elvonulhatunk, és akkor készülhetünk az újabb háborúra. Köszönöm a drága kicsi lányomnak, Porciának, akinek köszönhetően most békét köthettünk a görögökkel, és legalábbis időlegesen bekövetkezett a Pax Romana. Egy csillan valami. Nem tudom, a szkitákkal remélem nem állunk hadba. A heves rivalizálás döntés. Ezt mindenképpen el fogom fogadni. És ezennel Szemprónia lett a Valerius családnak a feje. A különc viselkedés, döntés úgy tűnik, hogy nem lehet tovább fenntartani ezt a különbséget, ami engem, Scriboniát jellemez. Ugyan stresszessé válok, de pénzben ez többet fog jelenteni. Úgy tűnik, hogy Lucilla a szakmaiság helyett inkább a saját pénzes embereit teszi be az egyházi méltóságokba. Most el fogom mondani neki, hogy ezt ne tegye. Nem fogom megváltoztatni a döntését, de el fogok beszélgetni vele, el fogom mondani neki, hogy ezzel bizony az Istenek haragját vonja magára, hogyha tovább folytatja ezt a tevékenységét. És most már elég sok mindenről kell döntenünk minden egyes körben. Sajnos itt azonban pénz hiányában, illetve egyéb erőforrások hiányában nincsen más választásunk, úgyhogy itt le fogunk maradni egy luxus cikkről, ami a teát jelentette volna. Akkor pótoljuk valahogy az elvesztett pajzsokat, amit most a görögöknek át kell adnunk háborús jóvátételként. Tudja egyébként, hogy majd újra megpróbálnak megtámadni, de addigra már föl leszünk készülve. Ki lehet fejleszteni a falanxot, a drámát, az állattartást, illetve hogy kiterjedjenek a határok. Jobban terjedjenek csak ki a határok. Szerencsére a barbárok továbbra is teszik a dolgukat, és Antipáter az nagyon-nagyon fiatalon halt meg, nagyon kevés uralkodás után a nagy büszke Antipáter Hipparchia királynő vette át az uralmat,
akinek még mindig rossz a véleménye rólunk, tehát itt nem annyira változott a dolog, de nem annyira, mint Antipáternek, mert hogy Antipáternek -160 valamennyi volt, ez pedig most itt csak -30. Itt pedig a politikai foglyok ügyében ezt fogjuk választani. Meggyőzzük a kártágóikat, hogy engedjék vissza a foglyokat a mi őrizetünkbe. Sok mindent lehet itt választani, de most szerintem az, hogy kicsit előrébb tartsunk a kutatásokban, az fontosabb. Így ezáltal 2 évet nyertünk is. És már választhatunk is egy új kutatást. Ő ezt ajánlja, az ingyen bírósági írnokot. Engem egyébként csábítana ez az ingyenes ébenfa is, mint luxuscikk, de akkor legyen ez. Babilonoknál uralkodó csere, Perzsiai egyháznak új feje lett, illetve Fulvia hadvezér megbetegedett, innentől kezdve én vagyok Scriboni az ambíciózus, ami 20-szal több legitimációt jelent. És egy új Plautiánk van, aki mint bírósági írnok a fejlesztés következtében csatlakozik hozzánk, és követként pedig akit meg lehet választani, én azt gondolom, hogy összességében akivel a legjobban járunk, az szerintem ez a feltörekvő úriember lesz, és ezáltal persze lehet, hogy új hadvezért kell választani, de igazából az a legkevesebb. És akkor alapítunk egy új várost, abban a pillanatban, hogy valahol fölszabadul kapacitás. És magamhoz vehetek még egy férjet. Hát végül is miért is ne? Egy babilóniai jóvágású úriembert. Ez a Brundisiumi Faustus még mindig nem fér a bőrébe. Mi a véleménye a Claudiusoknak rólam? +60, a legkevesebb, de még az mindig hagyján. Brundisiumi Faustust azzal vádolják, hogy annak ellenére, hogy a törvény a szabadságot írja elő, vagyis tiltja a királyságunkban a rabszolgasságot, ő annak ellenére ezt a törvényt, hát mondjuk így rugalmasan értelmezi, és fenntartja bizonyos esetekben a rabszolgasságot. A kérdés az, hogy ebben az esetben mit fogunk dönteni. Valószínűleg, hogy igazat fogok adni ennek a Faustusnak, mert bár nem örömmel, de nem akarom tovább rontani a Claudiusokkal a viszonyomat. Fejlesszük ki a metafizikát. Nek nagyon örülök, hogy a barbárok ennyire rámentek a görögökre. Szemprónia bölcsebb lett, és úgy tűnik, hogy szegény Fulviának már nincsen túl sok hátra. És úgy tűnik, hogy drága férjem uram is azt mondja, hogy hát pihennem kéne, mert nagyon stresszes vagyok. Most viszont a gallokkal romlott meg a viszonyunk, az nem hiányozna. Próbáljunk meg egy házasságot. Hát szegény Scriboni alkoholista lett, de legalább nem stresszel többet. Nem tudom, hogy melyik a jobb vagy a rosszabb. Karthágó pedig áttért a perzsa vallásra. Fulvia viszont úgy tűnik, hogy sikeresen kimászott ebből a betegségből. Íme egy törzsi házassági ajánlat. Házasítsuk össze akkor Szempróniát a gall királlyal, és ez azt jelenti, hogy a galloknál uralkodó csere is történt, viszont ezáltal a gallok sokkal jobban bíznak bennünk,
Na most ez egy érdekes kérdés lesz, hogy mi történik akkor, hogyha Scribonia meghal. Ebben az esetben Sempronia fogja örökölni a trónt, mert bár fiatalabb, de neki van férje. Pedig hát primogenitúra van. Ez nem jó. Ez azt jelenti, hogy Porciát sikerült kisemmizni. Ide kéne nekünk egy generális, mondjuk ez az árva fiú, ez jó lesz ide nekünk. Túl azon, hogy Kartágóban is elterjedt a perzsa vallás, Sempronia egyre erősebbé válik, aki immár első számú örökösöm. Új állatfajt fedeztek fel Szirakúzban, mit választunk? Szerintem tanulmányozzuk, mert akkor most gyorsabban tudunk fejlődni, így most már Menort is ki tudjuk fejleszteni, hát ez megint az a baj, hogy megint jó késő lesz, akárhogyan is nézem, megint egy csomó legitimációt fogunk veszíteni, azáltal, hogy nem sikerül időben elérni a célokat. Görögök viszont már nagyon rámentek a barbárokra, ez egyáltalán nem baj, én akkor addig fejlesztem a hadsereget. 58 éves Scribonia, abban még azért simán egy 10 év az benne lehet. Induljunk el fölfedezni ezzel a generálissal. Sikeresen hatást gyakoroltunk a gallok új uralkodójára. Brundisiumi Faustus komolyan megbetegedett, ez egyáltalán nem baj, de Scribonia is komolyan megbetegedett. Gaius pedig az én férjem szintén komolyan megbetegedett. Lázadás készülődik, úgy tűnik, hogy jobban járunk, hogyha leváltjuk Orphont, mert nem alkalmas arra, hogy vezesse ezeket az embereket. Itt pedig Szicíliában akkor egészen komplett rendszert építünk ki, új kör. Úgy tűnik, hogy Scriboniának már nincsen túl sok hátra, és mint hogyha Gaiusszal is komoly problémák lennének, és vagy feláldozom magamat, és átadom a helyet a fiataloknak, vagy elutasítom, hogy részt vegyek ezen a rituálén. Hát nem vagy annyira értékes most egyelőre. Nekem meg kiszámíthatatlan, hogy mi lesz, hogyha én, vagyis Scribonia meghalok. Új minisztert lehet választani, ez a Shada, ez jó lesz. Vannak a hattik, itt már nagyon tovább nem tudunk menni, itt pedig Kartágó, akiben nem vagyunk hadban, de nem szabad megsérteni a felség területét. Mehet egy settlers ide, pontosan azért, hogy oda be tudjunk majd terjeszkedni északra, bár az lehet, hogy nem a legjobb ötlet, mert akkor a görögök megtámadhatnak. Scribonia meghalt, Brundisiumi Faustus is meghalt, ezáltal az én galférjem lett a Valerius család feje, és a Claudiusok feje pedig egy Mamercus nevezetű viszonylag fiatal ember. Sajnos ezeket itt el kell veszíteni. A római paganizmussal kapcsolatosan kövessük a rituálét Scribonia eltemetésénél. És akkor most az a kérdés, hogy a koronázási fesztiválon, ahol Semproniát koronázzák meg, kik adják a műsort? Fabiuszék, Claudiuszék vagy Valeriuszék. Mindenképpen a Fabiuszék, mert rengeteg kultúrával jár. És jöhet ez a fejlesztés is. 13 éven belül pedig a római paganizmus vallássá fejlődhet, úgyhogy ez egy jelentős előrelépés.
És mivel Scribonia Rómának a vezetője is volt, ezért oda is új embert kell választani. Plaucia, a tudós, az jó lehet, bár igazából megint az van, hogy ha magamat választom, az még jobb lesz. Porciát nem lehet-e választani, ugyanis Porcia az lehet, hogy bosszúszomjas lesz. Mert hogy az új felállás az, hogy van nekem egy ilyen galférjem, aki taktikus, 31 éves, én, mint Sempronia, 27 éves vagyok, és van Porcia, aki 31 éves, idősebb, mint én, de valami miatt nem ő lett az utód, nagy valószínűséggel azért nem, mert hogy Semproniának volt férje, Porciának pedig nem, és még nincsen gyerekünk. Ami viszont fontos lenne, mert gyerek az mindenképpen kell, hogy tovább tudja vinni a családot. Nem lehetne a kartágóiakkal valamiben megegyezni? Például mondjuk, hogyha van ilyen, hogy open borders, az egészen jó lenne. Lehet küldeni ajándékot. Na jó, küldök nekik akkor 100 ennivalót. Pedig még lehet nyomatni a követ. 6 meg nem támadási szerződést kötöttek a trákokkal, Fulvia meghalt, és utód született. Hogyan nevezzük el? Sempronia, Scribonia, Plaucia vagy Illia? Illia szerintem még nem volt, tehát akkor őt fogom választani. És úgy tűnik, hogy van még egy gyerek, akit azonban találtak, nem vér szerinti gyerek, vele kapcsolatosan kell most dönteni. Vagy felneveljük a sajátunként, de az megváltoztathatja az öröklési dolgokat. Vagy azt mondjuk, hogy itt maradhat, de nem lesz a mi vérünk. Jó, szerintem ez lesz a biztosabb történet. Most pedig a vandálok fognak nekünk hadat üzenni? Jaj, de nagyon jó. Egy villámcsapás következtében Orphan Eater meghalt. Azt gondolom, hogy ne vívjuk ki az Istenek haragját. És még tudunk is egy új katonát nyerni. Ez viszont mindjárt meg lesz. Ez jöhet. Az új ambíció. Most úgyis csak 2 ilyen van összesen. 2 ősi Elder alkoholitus, ugye itt már az egyik, és itt a másik. Na, akkor ez legalább meg lesz. 71. évben vagyunk. Ja nem, téged még el lehet küldeni majd valahova. De meg mehetsz erre éjszakra felderíteni, amit tudsz. Megkerüljük a kártágói részt, és majd itt a barbárokat még meg lehet egy kicsit somni, ami azért lesz jó, mert akkor akár ide is kiterjeszthetjük a felhatóságunkat. De nem számoltam. Kartágóban elterjedt a dualizmus. Elfogadjuk ezt az ajándékot. És megint a Claudiusokkal van probléma, mivel felkelés törhet ki, de túlságosan sokat kérnek ahhoz, hogy ezt megakadályozzuk. Most immáron így van nekünk egy
lehetséges városhelyünk, csak az a probléma, hogy ezek meg itt vannak. És méghozzá többen is, mint mi. Első ősi alkolitus készen van. Szerintem a következő akkor most már egy hajó lesz, mert a tengeri flottát azt nagyon kell erősíteni, és majd itt egy második ősi alkolitust is lehet. Kérdés az az, hogy át tudunk-e ide menni, és én úgy látom, hogy át tudunk menni. Ez azért jó, mert akkor ezt itt be fogjuk foglalni. Ezt semmiképpen sem akarom, hogy Kartágónak a martaléka legyen. Sőt, még akár te is átjöhetsz. Szóval mi itt vagyunk otthon, tehát ide nem akarom, hogy betegyétek a lábatokat. A barbárokat azokat írthatjátok, az teljesen rendben van, meg magatokat is írthatjátok, de ez itt az enyém lesz. Babilóniaiaknál uralkodócsere, egyiptomiaknál uralkodócsere, írnok Domícia áttért a római paganizmusra, és drága szeretett férjem megbetegedett. Szerintem én is áttérhetek a római paganizmusra. Viszont mit csinálunk ezzel a misztikus karddal, amit ajándékba kaptunk? Mind a 3 esetben elveszítjük, egy esetben viszont 4 legitimációt kapunk. Ugye az a baj, hogy itt nem úgy van, mint a Viktóriában, hogy marad, és akkor rákattintok, hogy mit jelent az, hogy mondjuk a kardoknak egy kultusza kialakul Rómában. Pénzünk az elég van, szerintem azt gondolom, hogy talán viszem magammal a csata mezőre. Na, majd meglátjuk, hogy ez egy jó döntés volt-e. Itt most indulhat a barbároknak a kivégzése, bár mondjuk azért vannak, nem mondom, hogy nincsenek, eléggé sokan, ezzel azért itt fogunk küzdögetni, de majd akkor módszeresen megpróbáljuk őket lenyomni, és majd úgyis lesz még egy-két sorevezős hajónk. Nézzük meg, erre van-e még valami? Nincsen. Igazából aranyos Kartágótól, hogy segít nekünk. Férjem meghalt, nekem egy tréttel kevesebb, és Pompéja pedig a Valerius családnak a feje. Na, az egyáltalán nem baj, hogyha a görögök jobban vélekednek rólam. Egyet lenyomunk, meg még egyet, meg még egyet. Így azért már kicsit egyszerűbb lesz a dolgunk, és a kész settlers az már majd jöhet is oda. A görögök meg úgy tűnik, hogy erre északra terjeszkednek. Azt nem tudom, hogy hogyan lehet ebbe a játékba birodalomegyesítést csinálni, mert mondjuk egy ilyen római gall egyesített birodalom, az nekem nagyon is tetszene. Fölfedeztünk egy új technológiát, trákoknál uralkodócsere, békét kötöttek a görögökkel, illetve az Akropolisz elkészült Perzsiában. És sikeresen elértük azt a célt, hogy 2 darab ősi alkolitusunk legyen. Technológia, vagy nem kapnak semmit, de akkor rosszabbul fognak rólunk vélekedni, és nincsenek olyan nagyon messze, vagy ingyen odaadjuk, vagy pénzért adjuk. Na jó, van, legyen egy jó napotok, ingyen odaadjuk. Mi legyen belőle? Mivel elég sok ilyen lumber millám van, ezért lehet ez a naturalista. És akkor elindulunk megalapítani az új várost. Még úgy, hogy
itt van a barbároknak a maradéka, de igazából már őket le fogjuk győzni, és még megnézzük, hogy errefele mi található, és nekünk ezekre kéne rámenni, ezekre a mesterekre, bár mondjuk egyetlen egy év, hogy legyen egy új kétsorevezős hajó, úgyhogy az lehetséges. Utána jöhet egy ilyen Master Officer és egy Elder Officer. Azzal már akkor 4-en lesznek az Elderök, és az már nekünk nem rossz. Jöhet egy Iász is, és jöhet a Phalanx is. És a 75. évvel, és eljutottunk a 75. évig, egy újabb negyedszázadig, ezzel én megköszönöm a megtisztelő figyelmeteket. Ha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek. Jövő héten még egy részt játszunk, és akkor egy teljes századdal fogjuk bezárni ezt a sorozatot. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, sziasztok!